kurva nagy deszka. Bot. Még 2 deszka. Barackillató WC papír. Szendvics. Még több deszka. Egy kis léc. Csináljunk le küllőket. Úgy. Azt mondja rá, az írva, hogy jolocikli. És most második nap van, és most csináljuk tovább. Ennyi van kész. Kész a jóló eleje. És a jóló eleje. Mindegy. Meg a ülés. Kész a jolocikli! Ez egy kútnak a kalincsa. Igen, jól látjátok. Rendszám. Teleszkóp, egy teleszkóp. 2. Jolocikli. Papír zsebkenőből csinált ülés. Jolocikli. Csak egy nyereg cső. Úgy. És most jön a tesz videó. Jóló! Most jön az igazság pillanata.